Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Vesa Stebak leszokott. Ezt a dalt Ronaldónak küldi kérdre a 14. születésnapja alkalmából az édesapja, az Iván és az egész családja, és kívánnak neki ezzel a dallal nagyon sok boldogságot, örömöt, erőt, egészséget, és azt kívánják neki, hogy minden egyes célját el tudja érni az életében, erőben és egészségben. Ronaldo, fogad azt a dalt nagyon sok szeretettel a kedves családottól, a Delta Veltumár Story.